Sziasztok! A mai sztárunk a Madagaszkár animációs film Pingvin kapitányának kétszínű barátja, a zebra. Pontosabban az alföldi zebra vagy Burchell zebra, amely a páratlanul patások rendjébe, ezen belül pedig a lófélék családjába tartozó egyik zebrafaj. 3 zebrafaj létezik, és ezeknek több alfaja. Ezek közül a legnagyobb testméretű a grévi zebra, az egyik legritkább is, és veszélyeztetett. A másik zebrafaj a dél-afrikai hegyi zebra, amely ugyancsak veszélyeztetett. A harmadik pedig a ma bemutatásra kerülő alföldi zebra. Ez a leggyakoribb zebrafaj, és a legnagyobb elterjedési területe is ennek van. Sőt, a háziló után ez a legelterjedtebb a lófélék családjából. Tudományos neve Equus quagga, de régebben Equus burchellinek nevezték. Ugyanis a mai nominális alfajnak tekintett quaggát valamikor külön fajnak tekintették, de kiderült róla, hogy egy fajba tartozott a többi Burchell zebrával, és mivel a quagga elsőbbséget élvezett a nomenklatúrában, mivel azt írták le először, ezért a Burchell zebra alfajukat mind melléje sorolták be Equus quagga fajnévvel. Sajnos időközben a nominális alfaj, a quagga quagga, magyarul kvagga, kihalt a 19. században. Az utolsó egyed 1883-ban pusztult el Amsterdamban, de az utolsó vadon élő populációja 1878-ban elpusztult már az Orange Szabad államban. A Dél-Afrikát kolonizáló nyugat-európaiak levadászták a földszínéről. Tulajdonképpen ez a zebra alfaj olyan volt, mint Kumba, az animációs film főhőse. Az állat első fele csíkos volt, a hátsó pedig nem. Ezt az alfajt még 1778-ban írta le elsőnek, akkor még külön fajként a holland orvos, biológus és ornitológus Pieter Bodaert, de 1980-ban végzett múzeumi kvaggákból kinyert mitokondriális DNS-tesztek igazolták, hogy az alföldi zebra alfaja volt. Ekkor sorolták át az alföldi zebrákat a kvagga alá, és 1987-ben létrehoztak egy úgynevezett kvagga projektet, amelynek az a célja, hogy újra kitenyészék ezeket a félig csíkos zebrákat. Az alföldi zebra következőleg leírt faja az 1824-ben John Edward Gray brit zoológus által leírt Burchell zebra, az Equus quagga burchelli, amely a Dél-Afrikai Köztársaság északi területein él, és ez volt sokáig az alföldi zebra nominális alfaja. Sokáig úgy tűnt, hogy ennek az alfajnak a sorsa is hasonló a kvagga sorsához, vagyis 1910-ben kihalt. De 2004-ben végzett elemzések azt bizonyították, hogy tulajdonképpen ez az alfaj él a namibiai Etosha Nemzeti Parkban és a Dél-Afrikai Köztársaság Natal tartományában levő KwaZulu Nemzeti Parkban is, tehát mégsem halt ki. Következőnek 1865-ben a Chapman zebrát Equus quagga chapmani néven írta le a brit diplomata és természettudós Edgar Leopold Layard, a brit származású fokvárosi születésű James Chapman fokföldi felfedező, vadászkereskedő és fotós leírásai alapján. Ez Zimbabwe, Botswana területén, Zambia nyugati részén és a Dél-Afrikai Köztársaság északi részein honos. Ezután 1892-ben írta le a Grand zebrát, vagy más néven Böhm zebrát, Equus quagga boemi néven Paul Macchi német zoológus. Ez a legnagyobb egyedszámú és leggyakoribb zebra alfaj. Kenya, Tanzánia, Uganda területén él, Szudán és Etiópia déli részén, és megtalálható Zambia keleti területein is. Egyben ez a legkisebb méretű alfa is. A következőnek leírt alfaj a Crawshay zebra, az Equus quagga crawshayi, amit Devington írt le, és ennek vannak a legszélesebb csíkjai. Ez Zambia keleti részén, Malawiban, Délkelet-Tanzánia és Észak-Mozambik területén honos. 1897-ben a Selous zebrát az Equus quagga selousi néven írta le Reginald Innes Pocock brit zoológus, de ezt csak néha ismerik el alfajnak, és főleg Mozambik területein él. A legutolsónak leírt alföldi zebra alfaj a legészakibb alfaj.
a szudán zebra az Equus quadraborensis, és leírója Einar Lönnberg, svéd zoológus volt, és északnyugat Kenya, Uganda és Kelet-Szudánban honos. Ezen kívül egyesek még elismernek két másik alfajt is, az egyik a Damara zebra, vagyis az Equus quagga antiquorum, amelyet mások bölcsel zebrának tartanak, a másik a zambézi zebra, Equus quagga zambesiensis néven, ezt a bohémiai József Prokop Prazák írta le 1898-ban, de van, aki a Grand zebrával azonosnak ismeri el. Tulajdonképpen az alföldi zebra teljes elterjedési területe Szudán és Etiópia déli részeitől terjed Zambián, Mozambikon és Malavin keresztül egészen a dél-afrikai országokig. Megjelenésük hát lóhoz hasonló. Füleik rövidek, testhosszuk átlagban 217 és 246 cm közötti, marmagasságuk 110-145 cm. Farokhosszuk 47-56 cm között van. Testtömegük 175 és 385 kg között lehet. Mindenki tudja, hogy a zebra fekete-fehér csíkos, és sokáig foglalkoztatott mindenkit az a kérdés, hogy fehér alapon fekete csíkok vagy fordítva van. De 1983-ban biológusok vizsgálták a zebrákat már az embrió fejlődési szakaszában, és kiderítették, hogy a zebrák alapszíne fekete vagy sötétbarna már az embrió fejlődésekor, és csak későbbi fejlődési szakaszokban alakulnak ki a fehér csíkok. Erre már létezik genetikai feltételezés is, vagyis a tudósok szerint az ALX3 elnevezésű gén a felelős azért, hogy egy szőrszálban van melanin vagy nincs melanin. És ha ezt bizonyítani tudják, akkor az is amellett szól majd, hogy fekete az alapszínük. A csíkok megtalálhatóak a nyakon is, az oldalcsíkjai pedig elvékonyodva a has alatt összeérnek, viszont a lábakon vagy elhalványodnak, vagy teljesen hiányoznak. Hogy miért csíkos a zebra, arra nincs egyértelmű válasz, pedig több magyarázatot is találtak már ki erre. Van olyan elmélet, amely szerint a csíkokkal hűtik magukat, de ezt megcáfolták. Talán a legismertebb magyarázat az, hogy a ragadozók megtévesztése miatt csíkos, mert hogy a csíkokkal összezavarják azokat, de ezt is cáfolták. Ugyanakkor azt még nem cáfolták meg, hogy a csíkjaik segítségével ismerik fel egymást, ugyanis a csíkozás annyira egyedi, mint az embernél az ujjlenyomat. És azt sem cáfolták, hogy a vérszívók, a ceccelégy és a bögölyök ellen nyújt védelmet a csíkozás. Egyesek szerint ez a feltételezés tűnik a legvalószínűbbnek. A lóhoz hasonlóan horkantanak és prüszkölnek. Veszély esetén pedig a mének élesen fütyülnek, majd nyerítenek. Legalább 6 féle hangot adnak ki. A nyerítésük hangzásából, a kvaha-kvahaha ugatásszerű hangból ered a kvaga szó, amely a nomád állattenyésztéssel foglalkozó koikoi nép nyelvéből ered. A Dél-Afrikát gyarmatosító hollandok ezt a koikoi népet nevezték el Hottentottának, ami számukra sértő megnevezés. Kedvelik a ritkás, ligetes szavannákat és a nyílt füves területeket egyaránt. Alapvetően fűvel táplálkoznak, de megeszik a hajtásokat, a lombokat és a gyümölcsöket is, és vízfüggőek, nem távolodnak egy napi járásnál távolabbra a víztől. Társas állatok általában egy domináns csődörrel az élen kancákból és csíkokból álló maximum 20 egyedes ménesekben élnek, sokszor csatlakozva a csíkos gnúkhoz és a lancszarvú antilopok csapataihoz. A fiatal mének aglegény csapatokban élnek. Párzási időszakban a csődörök harcolnak egymással. Rugnak, két lábra állva, mellső lábbal szapulják egymást és harapnak is, durva sebeket ejtve egymáson. Emiatt a trófeának számító bőrük nem annyira szép, mint a kancáké. A győztes minden kancájával elhálja a győzelmét. A vemhesség nagyjából 12 hónapig tart, és a kanca a csoportja közelében szüli meg az egyetlen csikóját, amely 30 és 55 kg közötti. A csikó szinte azonnal fel tud állni, és egy hétre rá már füvet eszik.
Eleinte az anyja mindenkit távol tart a Csikótól, beleértve más kancákat, a testvéreit és a csődőrt is. A csapaton belül nincs rangkülönbség a kanca és a Csikója között, de a csődör általában nem tűri meg más mének utódait. Az első évük a legveszélyesebb számukra, mivel a ragadozók elkapkodják őket, habár magasabb a túlélés esélye, mint például a gnók esetében. Nagyjából 11 hónapos korukban történik az elválasztás, és a kancák 3 éves koruk előtt, míg a mének 5-6 éves korukban érik el az ivarérettséget. Ezután a kancák általában a csapatban maradnak, amíg egy másik mén el nem rabolja őket, míg a fiatal mének legénycsapatokhoz csatlakoznak. A háremben levő kancák agresszívak az újonnan érkező kancákkal szemben. Emiatt a ménnek addig kell védenie az újonnan rabolt szerelmét, amíg a feszültség alább hagy. Érdekesség, hogy a zebrák állva alszanak, és közben felváltva őrködnek, figyelik a ragadozókat. Az alföldi zebrák a vadonban átlagosan 25 évig élnek. Természetes ellenségeik az oroszlánok, az afrikai vadkutyák, a foltos hiénák, a gepárdok és a leopárdok. Ja, és az ember. Nagyon óvatosak és nehezen megközelíthetőek, szívósak és kitartóak. Kereszteződhetnek a szamárral is, és a 3 zebrafaj között is lehetnek hibridek, de ezek inkább fogságban. Habár a zebrát háziasítani lehet, ez valamiért sosem történt meg, annak ellenére, hogy voltak rá esetenként próbálkozások. A zebrák évezredek óta szerepelnek az afrikai művészetben és kultúrában. Botswanában, Namíbiában és a Dél-Afrikai Köztársaságban 20-28 ezer évvel ezelőttre datált sziklarajzokon is vannak zebra ábrázolások, ha nem is olyan gyakoriak, mint az antilopok ábrázolásai. Népmesék szólnak arról, hogyan kapta a zebra a csíkjait, és például az afrikai bushmanok vagy szanok a vízzel, az esővel és a villámmal társították. Az alföldi zebra a Botswanai Köztársaság nemzeti állata, és csíkjait az ország zászlója ábrázolja, ugyanakkor a címert 2 zebra tartja. Zimbabwe lakosai a sonák totemállatként tisztelik. Sok animációs filmben szerepelt zebra főhős, de hát nem kell a példákért távol menni, ugyanis a gyalogátjárát is így nevezték el. És akkor még ott van Zebra Zoli is, akitől már egész fiatalkorban lehetett tanulni a közlekedési szabályokat. És ne feledkezzünk meg arról sem, hogy mikor Zoli a zebra zongorázik, a zongoránál alig látszik, ahogy a Kiskalás zenekar énekli, ilyenkor az egész környék szambázik. Valljuk be, a zebra tagja a legismertebb állatok csoportjának, amelyeket nálunk is gyakrabban ismertetnek és ismernek, mint a saját éghajlatunk és környékünk állatait. Állatkertekben az alföldi zebra a legelterjedtebb zebrafaj. Magyarországon böhmzebra a budapesti állatkertben, a nyíregyházi állatparkban, a veszprémi állatkertben és a szegedi vadasparkban található. Ugyanakkor tartanak alföldi zebrákat a győri állatkertben és a pécsi állatkertben is. A debreceni állatkertben a ritka sörénytelen alfaja az Equus quagga rensis. Képzeld, a minap új dolog történt a Discordon. A felhasználók szavaztak egy 7-es listából, hogy melyik 3 állat jelenjen meg a mostani YouTube szavazáson. Ha te is szívesen szavaznál vagy beszélgetnél velünk, csatlakozz, megtalálod a linket a leírásban. Ha tetszett a videó, nyomd meg a lájkot, kérlek. Ne felejtsd el néha nézni a bejegyzéseket is a csatornán, szoktam megosztani érdekességeket a nagy állatvilágból. Ugyanakkor a planetzoo.hu oldalon is írok néha cikket, ahogy időm engedi. Ajánlom az oldalt, ugyanis van olyan szerkesztője is, aki jól ismeri az afrikai nemzeti parkok világát és az ott élő állatok helyzetével is naprakész. Ő is szokott megosztani cikkeket, nem sokára a Krügerbeli gepárdok szomorú helyzetéről is beszámol egy cikkben. Nyomd meg a lájkot, ezzel nagyobb valószínűsége lesz annak, hogy másokhoz is eljut a videó, de te is bátran megoszthatod másokkal. Nézd meg az ebben a listában található többi állatról készült bemutatót is, hiszen nem csak a zebra gyönyörű állatja világunknak.
Ne felejtsd el, légy feliratkozva a csatornára és kapcsold be az értesítéseket, hogy tudd, hogy mikor jelenik meg a következő videó. Köszönöm, hogy megnézted. Legyen szép napod!